Egy nyomozó, egy hulla és 4 gyanúsított. Na de vajon ki lehet a gyilkos? A mai bemutatómból ez is kiderül. Sziasztok, Zoli vagyok, ez pedig a Gyilkosság az Orient Express. Ez pedig a Train Mystery Case könyvtámasznak a bemutatója. Nemrég felkerült a csatornára az unboxing videó, valamint a teljes összerakásról is a montázs, és most itt az ideje, hogy megnézzük részleteiben ezt a könyvtámaszt, ami, ezt már most előrevetítem, a legrészletesebb könyvtámasz, amit eddig összerakhattam. Egyben viszont a legnehezebb projektem is volt. Vágjunk is bele, nézzük meg a részleteket, ahogy szoktuk, kívülről befelé haladva. Ugye a front oldalunkon a szokásos első keretrészt megkapjuk, aminek a tetejére kellett egy aprócska kis címert ragasztani. A párizsi Eiffel torony van rajta egyébként sematizálva, ugyanis ez a könyvtámasz egy vonatot szimbolizálna, egy legendás vonatot, ami Párizsból Lengyelországba tart, és van sztoria is a könyvtámasznak, az 1930-as években játszódik, télen, tehát havazik, ezt több helyen jelezték is belül képekkel, és azért is volt a felvezetőbe emlegetve a Gyilkosság az Orient Expressen, mert rejtélyes körülmények között elhalálozik egy fiatalember a vonaton, van egy nyomozónk, aki kideríti, hogy a vonaton utazók közül ki volt az elkövető. Na de haladjunk is tovább a könyvtámasznak a külső oldalán. Ez az oldal, ez szinte teljesen ugyanúgy néz ki, mint a könyvtámasz dobozának a borítója volt, a feliratokkal, a vonattal, a rejtélyes alakkal, a rózsával. Egy kis extrát azért kapott ez az oldal is, ugyanis ha megnézitek, itt ezen az alsó részen ki van vágva a könyvtámasznak ez a szekciója, ide kellett PVC lapot beragasztani, hogy ne lehessen benyúlni, és ha itt benézünk, az olyan, mintha a vonat kerekei látszódnának, amint a sínen futnak. Nagyon pofás kis extra egyébként, és hozzáad az egész megjelenéshez. Mielőtt rátérek a hátuljára, menjünk át a másik oldalra, ugyanis ezt még nem láthattuk. Ez a rész van konkrétan úgy kialakítva, mintha a vonatot oldalról néznénk. Ugye ide vannak belevágva az ablakok, ide szintén PVC lapocskát kellett felragasztani. Van itt egy felirat, hogy Legendary, ezt több helyen is emlegetik, hogy a legendás vonat. Ide is fel van írva a könyvtámasznak a címe, valamint kínai feliratokkal is megjelenítik, és itt láthatjuk, hogy Paris to Poland, tehát Párizsból Lengyelországba tart. A könyvtámasznak a hátulja egy picit extra, ugyanis egy olyan mechanika is helyet kapott rajta, ami még az előző könyvtámaszoknál nem volt. Érdekes módon a vonatnak az elejét látjuk, tehát valószínűleg ez a vonatnak az első része a könyvtámaszban, ez pedig ugye a hátsó, logikusan. Itt van egy nyitó rész, ami mögött rejtőzik szokás szerint az elemtartó kis boxunk, de ezt alapesetben nem lehet kinyitni akkor se, hogyha elfordítom a kis pecket, ugyanis láthatjátok, hogy itt van kivágva egy rész a könyvtámasz borításába, és egy aprócska rejtélyes alakot csúszkaként használva fel lehet húzni, és oldalra eltolni, és hogyha ezt esetleg feljebb húzzuk, akkor lehet kinyitni ezt az elemtartó részt. Egyébként ez bent egy extra mechanikát mozgat, az egyik legjobb feature-je ennek a könyvtámasznak, de ezt majd megnézzük akkor, hogyha belül járunk. Még a könyvtámasznak a teteje azért említésre méltó, ugyanis az egész egy PVC lapos, és olyan, mintha felülről tekintenénk a vonatra. A vonatnak a teteje van megcsinálva ilyen vöröses-fehéres elemekkel, és még itt is találunk különféle nyomokat, ugyanis vannak rajta lábnyomok, ugye havas a felszín, azért fehér, valamint egy kéznyom is az egyik felső részen. Na de most már másszunk bele a vonatba magába. Felkapcsolom először a LED fényt, mert hát természetesen ez is ledes, viszont nem a tetején kapott helyet, mivel ugye az egészbe bele lehet tekinteni, hanem itt oldalt van egy aprócska kis jelecske, egy kis méhecske sematizált képe szemből, ugye ez a QB-nek a jelképe, és azt megnyomva lehet bekapcsolni
a világítását a könyvtármasznak. A Book Nookot 4 egyedi, egymástól elkülönülő szekcióra lehet felosztani. Az alsó szinten van maga a tetthely, valamint egy folyosó rész. A felső szint a szintén 2 részre osztható. Nektek bal oldalon található a detektívünknek, Rose-nak az irodája, valamint jobb oldalon szintén egy kis aprócska rész a vonatból, ahogy egymás mellett az ülőkéken üldögélnek a gyanúsítottak, ablakkal a hátuk mögött, valamint felettük a podgyásztartón a podgyászaik vannak szépen felfektetve. Nézzük meg picit az egyes részeket közelebbről. Az alsó folyosó rész az igazából nem sok helyet foglal, van egy vasutas figuránk benne, aki éppen egy kis étkező kocsikát tologat rajta étellel, borral. Alatta van kialakítva az a bizonyos sínrész, amit kívülről látunk, és a folyosó végén van ajtó, valamint képek a falon. Tök jó, mert ez a B221-es szoba, ez úgy van kialakítva, hogy a tetthely ennek a vöröshajú fiatalembernek a szobája, akit megöltek, hogy az ajtó az mozgatható elemként van betéve, ez is egy tök jó kis extra, és a szobában igencsak nagy a felfordulás, ugye már hát itt tölték meg szegény csávókámat. Tök jól van megcsinálva az ablakrész, ugyanis itt be van borítva a könyvtámasznak az oldala, de belülről havas erdős képek vannak rányomtatva, tehát olyan, mint hogyha kívülre a téli tájra tekintenénk rá. Megtaláljuk az áldozatnak a személyes holmiait itt-ott eldobálva, megtaláljuk a gyilkos fegyvert, ami ott hátul egy tőr, van egyébként egy pisztoly is, de a sztori szempontjából ez csak elterelés. Vannak még egyéb eszközök, kesztyű rajta hagyva a komódon, egy kis altató pirulákkal telerakott fiola, könyvek, női táska, mindenfajta papírdarabok, ugye felborult szék, kiömlött bor a padlón, felborult üvegekkel, a háttérben képek, és az egészet megkoronázandó. Itt elől, ennél a boltíves résznél van felírva, hogy crime scene, tehát tetthely. Itt látszik, hogy az ablaküvegek közül az egyikbe van törve, és van egy kis kampó felhajítva, ugye kötél lógott valószínűleg a végén, és a tettes így jutott be az ablakon keresztül ebbe a helyiségbe. Itt elkövettem egy aprócska hibát, ugyanis véletlenül, amikor ezt a crime scene elemet betoltam, hozzáért ez, és pillanatragasztós volt, és nagyon gyorsan száradt a pillanatragasztó. Mire én lehúztam, addigra icipicit a borítását megkezdte, azért van ez a pici szépséghiba itt rajta. Menjünk tovább az emeleti szintre, ami még több érdekességet, részletet tartalmaz. Bal oldalon, ugye, mint mondtam, Rose-nak az irodája van kialakítva. Hát Rose az egyébként női név nekem, de most egy férfi karakter viseli. Itt bal oldalt az elején van egy óra a falon, aminek úgy van kialakítva a mechanikája, csak ezt nem nagyon tudom tologatni, hogy elvileg az óra lapját az fel lehet csúsztatni benne, tehát nincs beleragasztva, de nem nagyon akarom feszegetni. Alul van egy borhűtő, egy kis minibár szerűség, és ez is úgy van megcsinálva, hogy az ajtaját azt egyébként ki lehet nyitni, és akkor láthatjuk, hogy benne tárolja Rose a fegyvereit, tehát igazából egy kis rejtekhely egyben. Rose mögött a falon van a táblája, ahol ugye összekötögeti, összefűzögeti a nyomokat, bűnjeleket, különféle feliratokkal, a háttérben egy polc, ami mindenfajta tárgyat, emléktárgyat, dísztárgyat találunk, könyveket, szobrokat, régi rádiót, földgömböt, fényképezőt, stb. Rose előtt az íróasztalán újra megtalálhatjuk a gyilkos fegyvereket. Igazából ez azt szimbolizálja, hogy már felkerültek, és vizsgálja őket, nem 2 van belőlük, de ott van a pisztoly meg a tőr is, van nagyító, Tiffany lámpa, egy képkeretben egy idős férfiról egy kép, és ugye ez az egész felső szint, ez ketté van vágva középen, egyben ez is azt szimbolizálja, hogy 2 különféle helyszínről van szó, és ez tök jó hozzáad, hogy a háttérbe, a falon van egy ajtó, de ennek az ajtónak mindkét szárnya különféleképpen néz ki. Ugye az egyik a vonatnak az ajtaja igazából a vonatnak a kocsijának, ez egy ilyen pihenő, étkező kocsiszerűség lenne.
és a másik oldalt pedig ugye az irodának az ajtaja. Térjünk át magára a vonat részre, ahol ül 3 gyanúsítottunk. 4-et mondtam az elején, mert igazából a vasutasunkat is belet számoltam, de van még itt egy vörös hosszúhajú fiatal nő, egy barettsapkás idős veterán katona a történet szerint, valamint van egy inas, egy komornyik, aki az elhunyt fiatalembernek az inasa. Ők vannak itt 3-an, felettük, mint mondtam, a podgyásztartón pedig a holmiai. Itt már összerakhatjuk a fejünkbe, hogy melyik tárgy kihez tartozik, ugyanis a vöröshajú nő mellett ott van egy ugyanolyan piros táska, mint amit lent a tetthelyen is megtalálunk. A komornyiknak van egy olyan fekete kesztyűje, mint lent a komódon van hagyva, ugye az egyik párja az lent maradt, úgyhogy tök jól össze vannak ezek a dolgok passzintva benne. Ha már pozitívumokat sorolok folyamatosan, térjünk ki egy-egy negatívumra is azért. Az egyik dolog, ami engem egy picit zavar, hogy szerintem a felső szintnek lehetne jobb a megvilágítása. 2 LED világítja meg. Az egyik elől van, itt a növényrész mögött, a másik meg leghátul van egy lámpa a falon, és amögé van elrejtve. Szerintem azt a bal hátsó részt, itt Rose irodájának a részét, ezt még megvilágíthatták volna valamivel, mert kicsit sötétbe burkolódzik. És a másik, hát ha nem is negatívum, de nehézség a könyvtámasznak, az a felső rész, ami ugye ezekből a hajlítható elemekből van kialakítva, a vonat teteje. Hát, mire azokat én itt egymásba pattintottam úgy, hogy ne csúszanak ki egymásból, de hogy belenyúlok, ne is lökjem le azokat a dolgokat, amiket már beragazgattam, vagy nehogy véletlenül lepattintsak valamit, hát megszenvedtem vele rendesen. Lehet, hogy ki lehetett volna találni valami egyszerű módszert is rá, de hát nem én vagyok a tervező, nem tudok a fejükkel gondolkozni. Valószínűleg azért így csinálták, mert számukra ez így volt a legegyszerűbb. És a könyvtámasznak van még egy feature-je, amit már korábban mondtam, ugye ez a csúsztatható rész, és igazából egyben ez felfedi azt is, hogy ki volt a gyilkos. Egy picit gondban vagyok, mert ezt a videót most elhúzhatnám rendesen, ugyanis a QB kitalált egy tök jó háttérsztorit a könyvtámaszhoz, de hogyha én azt most elkezdeném elregélni nektek, akkor itt ülünk még 10-15 perc múlva is, és akkor eljutunk a gyilkossághoz, az indítékhoz, valamint a tetteshez. Én inkább azt mondanám, hogy amennyiben van rá igény, akkor valamilyen formában eljutatom hozzátok ezt a sztorit, vagy a Facebook oldalon szövegesen, vagy ide is bejegyzésbe felrakom majd a YouTube csatornára, de én most itt nem szeretnék erre külön időt fecsérelni. Úgyhogy aki esetleg kíváncsi arra, hogy ki a tettes, az most nézze tovább, aki nem szeretné lelőni, hanem majd a sztorival szeretne haladni, hát az most egy picit tekerjen majd bele, ugyanis most megmutatom akkor a mechanikát. Igazából amit nézni kell, az a könyvtámasz felső szintjének a leghátsó fala. És akkor én, ahogy a csúszkát felmozgatom, néha egy icipicit megakad, de amúgy egész simán működik, akkor felemelkedik az a felső panel, és oldalra elhúzva pedig a helyére pattan, és ebből azt láthatjuk, hogy a vörös hajú fiatalemberünk mögött törrel a kezében áll egy őszhajú férfi, aki nem más, mint a barettsapkás veterán katonánk. Annyit azért elmondok itt, hogy röviden, hogy az indíték az az volt, hogy a múltban annó, véletlenül vagy sem, de a fiatalember megölte a katonának a lányát egy bárban, és mivel gazdag, sikerült az egészet rákennie a katonára, akit ezért le is csuktak, és pont Rose volt az egyébként, aki ezen az ügyön dolgozott, akkor ez is egy kis érdekesség. Tehát itt van ez a plusz elemünk, plusz kis extra feature-ünk, ami nekem nagyon-nagyon tetszik, ilyen elemmel még nem találkoztam egyik booknuknál se. És akkor ezt szépen vissza is tudjuk mozgatni a helyére. Tehát, mint láthatjátok, a QD még egy háttérsztorit is faragott ehhez a könyvtámaszhoz. Nagyon sok részlettel ellátták, hát nem hiába 101 lépésből állt. Nehéz volt összerakni, nagyon figyelni kellett, egy kis hibát is vétettem, a felső része az majdnem ki is fogott rajtam, ott egy kicsit félre is raktam, és vettem pár nagy levegőt, de teljesen megérte
a végeredmény. Nekem nagyon-nagyon-nagyon tetszik. Ez a rejtélyes, téli ködbe, téli tájba burkolózó könyvtámasz. És egy lépésünk maradt, amit szoktunk még ilyenkor csinálni. Ugye járt hozzá a jól megszokott porvédő lapocskán, amit így az elejébe bele lehet simán csúsztatni, akkor megvédi a portól, nem száll rá a belső felületére, a különféle tárgyakra. Mint általában a QtB-s könyvtámaszok, ez is 18 000 forint körül kapható a QtB hivatalos oldalán, de most a videó elkészülésének pillanatában, és még valószínűleg mikor élesedik, akkor is tart a tavaszi nagy leárazásuk, aminek keretében közel 4000 forint kedvezmény van rá, tehát 14 000 forintért behúzható, ami nagyon-nagyon-nagyon jó ár érte, viszont én kezdőknek, akik még nem raktak korábban össze ilyen do-it-yourself könyvtámaszt, nem feltétlenül ajánlanám, de nézzetek szét, belinkeltem a weboldalt a videó leírásába, mert több könyvtámasztól is van jelentős kedvezmény, és vannak, amik jóval kezdőbarátabbak azért. Valamint van egy kuponkód is, de az most nem igazán érvényes, nincs jelentősége, mert ezt csak azokra a termékekre lehetne használni, amikre nincs akció. Vannak azért ilyenek is, de a nagy része azért él a kedvezmény. Én köszönöm szépen még egyszer a QtB-nek ezt a könyvtámaszt, még egy van nekem itthon raktáron, az a bizonyos kisvakondos, de most közben még egy-kettő másik projektet fogok letudni, és akkor hamarosan pedig az is sorra kerül majd, és az is lehet, hogy utána majd kapom a következőt, hogyha a QtB továbbra is meg van elégedve a videóknak a minőségével. Kommentben mindenképpen írjátok már le, hogy kíváncsiak vagytok-e a teljes háttérsztorira, és ha igen, azt milyen formában osszam meg veletek. És ha tetszett ez a bemutató is, akkor ne felejtsetek el feliratkozni a csatornára, mert az nekem nagyon fontos, és egyben visszajelzés is. Most, hogy sikeresen letudtuk ezt a rejtényt, én el is köszönök, és hamarosan pedig találkozunk egy következő bemutató videóban. Mindenkinek további szép napot, vigyázzatok magatokra, sziasztok!